Az életem során 3 korszakon volt, amikor Rejtő Jenő nagy hatással volt én rám. Az első körülbelül az általános iskola második felében, felsőben, amikor az első könyveket fogtam, még Albatrosz kiadásban. Aztán jött a főiskola, amikor vizsgák között ugye a 200-250 oldal átolvasása körülbelül kitisztította az elsőt és jöhetett a következő. És láss csodát, 2 héttel ezelőtt újra az előretolt helyőrség a kezembe került. És hát ugye végigvihogtam, ahogyan 10-20 évekkel ezelőtt. De mit olvas egy munkatárs kiválasztással foglalkozó ember Rejtő Jenő művéből már 3. olvasatra? Hát azt, hogy hogyan választ ki a légió. És ugye azokat, akiket mi megismertünk, Tuskó Hopkins-tól Jimmy keresztül, Tropóra Hüméren át, alapvetően ez egy egészen érdekes gyűjtő, rekrutáló módszer volt. Ugye Marseille kikötőből berohantak, tudja, ami tuti rendőrség elől, rájöttük a papírt és már mentünk is Oránból túloldalra Afrikába. Ez annyira felkeltette az érdeklődésemet, hogy nekiálltam, hogy ma az idegen légió Franciaországban hogyan választ ki. Abszolút kíváncsi voltam, hogy ez a világ egyik legjobb zsoldos hadserege. Mi az ő technikájuk? Ugye itt bemutatom számotokra, hogy hát így néznek ki szép verzióban. Kőkemény kiválasztási feltételekkel dolgozik a légió. Naponta 300 ember jelentkezik a kaszárnyákban, Franciaország több helyén. 300 mondjuk, hogy őrült, aki el akar menni meghalni. Tehát egy zsoldos hadsereg és a francia hadsereg, vagy tábori vezető, tehát hadivezetés ezt a csapatkontingenseket küldi a legmelegebb helyzetekre, ahol a franciáknak bármiféle békefenntartás, vagy éppen bármi katonai küldetésük van. Tömegével jelentkeznek, hihetetlen kemény a kiválasztási rendszer, egészségügyi alkalmassággal kezdődik, pszichológiai alkalmasság, teljesen véletlenül, és egy fizikai felmérés. Rögtön fogok majd a részletet mondani nektek. 17-40 év a korhatár, tehát kőkemény kritériumban meg van határozva. Családi helyzetől függetlenül nőtlenként kerül felvételre, és kizáró, hogyha valakinek családja van, tehát nős. Hazaküldik. Tehát ők csak nőtleneket vesznek, vagy válj el, ajánlott egy blogon egy magyar fiatalember, akit azért szuperáltak ki, hogy nem vettek fel, hogy megfelelően minden követelménynek, mert családja volt, válj el, és ha szeret a partnered, akkor majd megvár, ha nem, hát nem. Nagyon érdekes, hogy ugye még a rejtői könyvekben is az van benne, hogy aki belép a légióból, elveszíti az anonimitását, mai napig is egy új nevet kapnak egyébként. És kvázi minden egyes bűntettet, hát ugye el lehet mismásolni. Ez a mai napig megvan, nagyon érdekes. Mégpedig azért, hogy ha bevallja az adott jelölt, aki pályázik, akkor anonimitást és védelmet kap. Azonban, ha nem vallja be, és ott derül ki, abba persze kiszuperálják. Többek között van egy Gestapo nevezetű utolsó kör, csak így nevezik belső szlengként, amikor valóban kőkeményen pszichológiai tesztek során, fizikai tesztek során túljutott, egy mély személyes elbeszélgetés. És ott fekszik a kérdés, hogy van olyan bármi az életedben, amit el akarsz titkolni. És ott nem vallja be, oké, akár még fel is vehetik, de ezért van az informatikai hálózat, Interpol, meg a többi azért eléggé lenyomozhatóak, abba persze kiszuperálják. Volt egy ilyen történet is, hogy egy, nem mondom meg melyik szomszédos ország, egyik állampolgára és drogfutár volt, kergette őt az Interpol, és ezt nem vallotta be. De már tudták vele szembe, hogy veled ez van. Ha bevallja, megkapta volna az anonimitást, és bemaradhatott volna a légióba harcolni a francia köztársaságért. Ugye itt kimondottan fontos, ugye 3 dolog volt, tehát maga az egészségügyi állapot, tehát például, hogyha fogai valakinek nincsenek rendben, vagy különféle betegségeken volt túl, kiszuperálják a papírt. A fizikai, hihetetlen mértékű futó gyakorlatok vannak, teherrel, teher nélkül, ezek mind a tesztnél kijönnek, és hát maga a szellemi állapot 30 része. Nézzétek meg, egyszerűen teljesen fel voltam dobva, magyar nyelven a francia oldalon így található, hogy néz ki igazából a sorozás. Tehát maga a toborzási folyamat, hogyha már kezdem egy kicsit behozni a szaknyelvünkhöz. Eligazítás, bevonuló, és végig nyomják lényegében egy 7 napos programon keresztül, míg eldöntik, hogy akarunk-e téged, hogy belépj a légióba vagy sem. És hát döbbenet élmények a mai napig is Dél-Franciaországban található a sorozóközpont, ahol aztán teljesen puritán körülmények között folyik a kiválogatás, nincs ilyen luxus, meg semmi egyéb. Kapnak egy beöltözendő uniformist, amely a legjobb megzés szerint hát egy pár évet már leszolgál, de mosást még nem látott, tehát hogy szokják a fiatalok, hogyha katonának akarnak jönni a légióba, akkor Djiboutiba vagy egyéb ilyen izgalmas helyeken, hát ott sincs mindig egy csillagos fürdőszappan, meleg víz meg és a többi, nem szokjátok a kiképzést. Nagyon-nagyon fontos az, hogy indul az orvosi vizsgálattal,
Utána jön minden, ami pszichológiai teszt. Ha visszagondoltok, talán olvashatotok arra, hogy valamikor a második világháború környékén az amerikai hadsereg kezdett el igazán pszichológusokat bevetni a toborzásnál, mert nem volt mindegy, hogy melyik haderő nemhez küldik a fiatalokat. Tehát ha valakinek mondjuk klaustrofóbiája volt, az sem tank, sem a páncélosokhoz, sem a tengeralattjárókhoz életveszélyes volt őt besorozni. Tehát elkezdték vizsgálni, hogy melyek azok a személyiségtények, hogy bizonyos haderő nemhez alkalmassá, potenciálisá teszik a jelölteket. Orvosi vizsgálatok, tömkelleget, fizikai felmérés, és végül a döntés. Ide tettem még a kiképzést is, hiszen az én módszertanom annyiban más talán a piacon találhatókhoz képest, hogy indul a kiinduló ponttól, hogy mik is az elvárások, de azzal zárul, hogy oké, hogyan fogom én integrálni és megtartani a cégemben. Általában mások itt megállnak a szerződés aláírása pillanatában. Úgy gondoltam, hogy ahhoz, hogy sikeresen a kiválasztásotok és az egész belefektetett pénz és energia, kell még az egy lépcső, hogy akkor mit is fogtok csinálni majd azokkal az emberekkel, akik felvesztek a cégetekben. Ti is majd hasonlót fogtok csinálni, beosztva napokra, hetekre, hónapokra, hogy mit vártok el, mit kell csinálni, hogyan méritek a teljesítményét. Ennyi volt így előjáróban ez a pici felvezetés a légióról.